Sziasztok! Megnézzük az ikerláng kapcsolódást, hol tartanak azok az ikerlángok, akiknek most az energiája ide megérkezik hozzám. És mielőtt belekezdenék, előtte elmondom, hogy az én tudásom és az én nézőpontom szerint ikerláng kapcsolat egy férfi és egy nő között jöhet létre. Nem az a feltétlenül a céljuk, hogy ők a földi dimenzióban, a jelen életükben boldog párkapcsolatot éljenek meg. Az ő feladatok valójában az egymás szellemi fejlődésének a segítése. Elég érdekes, különleges módon az én meglátásom szerint ez egy olyan különleges kapcsolat, ami mindent felülír, mindent felülmúl, nem lehet elszakítani, és nagyon nagy, hát nem fájdalmakkal, de nagyon nagy fejlődéssel jár. Muszáj beleállni a fejlődésben, a lelki fejlődésbe. Egyszerűen, amikor ez elindul, akkor onnantól kezdve, aki megpróbál ellenkezni, hát annak nem túl kellemes időszak következik. Úgyhogy akinek ilyen ikerláng, valódi ikerláng kapcsolódása van, annak az a legjobb, ha beleáll és csinálja azt, amit érzi, hogy nyomás, vagy valamilyen irányban haladnia kellene. Na de megnézzük, hogy akkor hogy van ez a kapcsolódás. Ja, még itt el szeretném mondani, hogy ugye volt az ikerláng workshop, ahol jelen voltak, és akkor ez alapján készítettem el a webes változatot, ami több órás, és ennek a videónak a leírásában ott van a link, ahol el lehet érni, és aztán ott több órán keresztül több órányi anyagot lehet meghallgatni, egy hónapon keresztül, akkor, amikor nektek időtök van rá. Úgy vágtam össze, hogy akik ott voltak, az ő hangjuk, az ő rájuk vonatkozó információk, azok ne hallatszanak be, viszont a válaszaim azok nagyjából igen. Úgyhogy erre lehetőségetek van. És persze az árba benne van az is, hogy utána velem több órányi konzultáció, aminek során meg tudjuk beszélni minden kérdést, ami bennetek felmerül, mindazt, ami most van kérdésetek, vagy ami menet közben felmerül kérdés a videó hallgatásakor. Úgyhogy bátran kezdjétek el. Rengeteg mindenre kaptok választ, hogy mi történik. Minden van benne, amit a videókban itt nem nagyon beszélek róla, mert arról az még nem került rá sor, még nem láttam, hogy ennek itt eljött volna az ideje, úgyhogy ott sok minden olyan dolog elhangzik, amit sehol máshol nem hallatok. Azt azért tudom mondani, hogy se ilyen összeszedetten, se ilyen megközelítésből biztosan nem hallottatok róla, úgyhogy javaslom. No, akkor belekezdünk most már tényleg, hogy mit lehet tudni erről a kapcsolódásról. Lássuk. Mi a helyzet a kapcsolódással, ezzel az ikerláng kapcsolattal? Hát a találkozások lehetséges, hogy olyan problémák vetnek fel, hogy valamelyik őtöknél ez belső konfliktust okoz, de az is lehet, hogy külső konfliktust okoz, tehát hogy amikor, mit tudom én, megbeszélitek az időpontot, hogy akkor lenne egy találkozás, akkor az egyik félnek mondjuk a környezete, vagy munkahelye, vagy bárki a környezetéből az egy olyan dolgot talál ki, amivel megakadályozza itt a találkozást, és akkor ennek hatására akár még veszekedések és mindenféle egyéb nehézségek történnek. Tehát itt egyértelműen azt látom, hogy itt
az ikerlángok találkozása akadályoztatva van. Annak ellenére, hogy ők mind a ketten úgy élik meg, hogy ez egy nagyon értékes kapcsolat, egy csodás kapcsolódás. Na nézzük itt a bosszúságot. Mit tudhatunk meg a bosszúságról? Leginkább az, hogy ez egy meg nem élt szenvedélyes szerelem, amelyik folyamatosan, ahogy el is mondtam az előbb, folyamatosan olyan akadályokba ütközik, hogy tényleg nem tud a fizikai síkon megvalósulni. Na nézzük még itt a szerencsét. Akármennyire is előjöhet egyik vagy másik félnél a lelki elbizonytalanodás, a végén mindig visszatérnek oda, hogy ez a kapcsolat megmarad. Amit mondtam a legelején, hogy ezt nem lehet elvágni, ez nem olyan, hogy egyszerűen csak na akkor elengedem, aztán hadd menjen. Ez sajna, vagy hál' Istennek kinek, hogy ez nem lehetséges. És ez például amit mondtam, a webes Ikerláng workshop, vagy a előadása, vagy azok a videók, azok tulajdonképpen ezt is, azoknak is valók, akik párkapcsolatban vannak, és egyébként nem tudnának eljönni, nem tudnának egyszerre sok-sok órát erre rászánni, így mint egy YouTube videót meg tudják nézni, mert hogy azok is ilyen YouTube videók módjára vannak. És amit mondtam, hogy nem lehet elengedni, ez ott nagyon sok mindent kihangsúlyozok, hogy miért nem, nagyon sok mindent megtudtok, hogy ezt miért nem lehet elengedni, viszont miért nem az a cél, hogy a meglévő kapcsolatot akár hátrahagyni, mert hogy nem az a cél. Itt, mint ahogy mondtam, a lelki fejlődés a cél, és nem az, hogy most egy többnyire jól működő kapcsolatot akkor azt felrúgjunk, csak azért, mert van az a másik, ami egyszerűen elvághatatlan, nagyon jó, hogy van, de mégis, és erről külön is beszélek erről a fajta megélésről, vagy a dolgokról, úgyhogy megnézzük most akkor itt, visszatérve ide, hogyan gondolkodnak egymásról itt ez a lelki, vagy ikerláng pár két tagja. Kettőt kérek. Először a férfi mit gondol az ikerláng társáról, és mit gondol a nő az ikerláng párjáról. Hát a férfi, úgy látom, hogy nagyon is stabilan, mi az a tolvaj? Lehetséges, hogy ő titkolni szeretne olyan dolgokat, hogy ő fél attól, hogy találkozzanak. Lehetséges, hogy ő... milyen érdekes. Hogy a sors őt megakadályozza abban, hogy te találkozzatok, az tulajdonképpen az ő félelmének a következménye. Mert olyan, minthogyha most az jön belőle, hogy őre olyan hatással van a ti találkozásotok, hogy megrémiszti. Hát valószínűsítem, hogyha ő egy nagyon mély érzelmekre eddig nem volt képes, vagy eddig sikerült neki magát távol tartani tőle, ez a kapcsolat, ez biztos, hogy kirángatja ebből. Ez biztos, hogy belevonza egy ilyen mély érzelembe, és ettől ő megrémülhet ettől ez a személy. És szeretne ettől megszabadulni.
Na, megnézzük a női oldalról, hogy mit jelent itt ez a lelkész és a váratlan öröm. Ő valahogy tudja, tehát itt azt is látom, hogy, hogy a női fél az a fejlete, vagy jobban képben van, hogy mivel van dolga, és a lelkészre kérnék szépen, mert hogy itt újra és újra valami mély lelki kapcsolódást él meg, váratlan örömre is kérek. Na, erről beszéltem az előtt, tehát, hogy lehetséges, hogy a női fél már tisztában van azzal, hogy neki nem feltétlenül kell megszüntetni azt a kapcsolatot, amiben van. Átalakítani igen. Lehet, hogy ott neki meg kell tanulni abban a kapcsolatban azt, hogy ő hogyan érvényesítse az akaratát, vagy juttassa érvényre az ő személyiségét. Lehetséges, hogy meg kell mutassa abban a kapcsolatban, hogy ő a eddig rejtőzködő képességeit, vagy ott meg kell tanulnia még olyan dolgokat, például, hogyha eddig kevésbé fordított figyelmet arra, hogy miből élünk, honnan van erre, arra, amarra, tehát hogy az önálló biztonságát megteremtse, vagy ne csak abból teljen el az élete, hogy a gondoskodásból, a családról való gondoskodásból, hanem akkor már a saját fejlesztése is fordítson, mert itt mind a kettőt mutatják a lapok, hogy megújulás szükséges, tehát mind szellemileg, lelkileg, mind fizikai szinten is egy megújulásra van szüksége, és ezt a női fél ezt így érzékeli a férfival való, tehát ahogy a férfira gondol, valahogy így inspirálják egymást. Nem tudom, ezt nagyon nehéz szavakba kifejezni, de az a lényeg, hogy ki nem mondott szavakból, vagy egy szónak más értelmezéséből jönnek rá, hogy Úristen, én eddig ezzel miért nem gondoltam, vagy ezzel eddig miért nem foglalkoztam. Tehát, hogy ezt érzem itt a női fél részéről, a férfinál pedig ugye ott meg érzelmi szinten éli meg azt, hogy Úristen, ez mit történik én velem itt ebben a kapcsolatban, és ezt végig gondolja, és ettől magától a gondolattól is megrémül, hogy mi történik. Tehát ők most abban a fejlődési szakaszban vannak, mind a ketten, amikor így azt a személyes fejlődésüknek ezt a részét fejlesztik. Na, nézzük, hogyan éreznek egymás iránt. Kettőt kérek, a férfi hogyan érez a nő iránt. Mit érez iránta, és a nő hogyan érez a férfi iránt. Hát a férfi számára a nő egy nagyon mély lelki, nagyon mély érzésű, egy nagyon mély lelki tartalommal rendelkező szemét érez és iránta. Nézzük az ötvegyasszonyt, hogy mi ez még itt. És mindemellett hát nagyon sok mindenre gondol vele kapcsolatosan. Például arra is, hogy a szokásaik nagyon eltérőek lehetnek. Na ugye ez az, amit az előbb mondtam, hogy itt nem biztos, hogy arról van szó, hogy nekik együtt kell élniük, de egyeseknek igen, tehát ez az, amit például ha személyesen meg tudunk beszélni, hogy ki az, akinél nagy valószínűséggel egyik vagy másik helyzet van. Mert hogy itt azt látszik, hogy olyan nagy lehet a férfi szerint a kettejük szokásai, meg viselkedésmódja között a különbség, hogy el sem tudja képzelni azt, hogy ők hogyan tudnának együtt élni, amíg a lelkészre is kérek.
még akár a, a hitükben való megnyilvánulásukban is nagyon nagy a különbség, és akár ebben is lehet az, hogy nem tudja elképzelni, hogy ezt hogy lehet harmóniába hozni. És akkor a női részről pedig az látszik, hogy ő megküzd magával. Na most a bosszúságra kérnék szépen, hogy miért kell neki küzdeni. És a fájdalomra is, a szomorúságra. Lehetséges, hogy a női félben vannak hát mondjuk szenvedélyes vágyak, amelyek ellene, vagy akadályba ütköznek, inkább így mondom, leginkább a távolságtartás, vagy az, hogy nem találkoznak eleget, vagy nem úgy tudnak találkozni, és ez a lehetséges, hogy az otthonában is olyan mintákat látott, amire ez a kapcsolódás emlékezteti, de hogyha ez így van, akkor azt így tudom mondani, hogy akkor ezen dolgoznia kell, mert hogy pont azért jönnek ezek a ikellán kapcsolódások, hogy erre az ilyen mintákra is, ez most mindkettőjüknek mondom, tehát az ilyen mintákra nekik fölhívja a figyelmüket, egyrészt az, hogy attól, hogy a másiknak más a szokása, az nem azt jelenti, hogy nem tudok vele élni, hanem azt jelenti, hogy bizony itt nekem meg kell tanulnom a rugalmasságot, és föladni ilyen kőbevésebbnek tűnő elveket, vagy szokásokat, hogy mit tudom én, nem 9 óra körül ülök rá reggel a telefonomat tekerni, hanem akármikor, amikor éppen eszembe jut, tehát vagy a esti tévét azt nem este 7-kor vagy kapcsolom be, és kezdem el nézni a sorozatot, vagy mint a mamáik leültek sorozatot nézni 5-kor, és akkor utána már csak így kézjellel integettek, tehát hogy ezek ilyen szokások, amelyek bizony megreformálásra várnak, és vagy a másik esetben pedig az, hogy otthonról milyen, nem csak ilyen jellegű, hanem lelki sémát, lelki mintát hoznak, és azt is. Tehát itt most az érzelmek tekintetében ők úgy látom, hogy azt élik meg, hogy milyen sebeket szaggat fel a másik. És ezt csak azt tudja megtenni velünk, aki bizony mélyen érint. Tehát itt mindketten nagyon mélyen érintik egymást lelkileg, nagyon mélyen meg tudják érinteni a másiknak azokat az érzékeny pontjait, a léleknek az érzékeny pontjait, azért, mert nagyon rá vannak hangolódva egymásra. Tehát, hogy ők, ez látszik, hogy nagyon egymásra vannak hangolódva, ezért tudják megérinteni a másiknak az érzékeny pontjait, és ezért élik meg ezt a mélységes, mély érzelmet is a másik iránt. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolódásuk. Hogyan alakul a következő 1-2 hétben az ikellángok kapcsolata, ezek, akiknek az energiáját most néztük, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Egyikük biztosan azon gondolkodik, és nem csak gondolkodik, hanem küzd magában, hogy mit veszíthetek, számba veszi azt, hogy mit veszíthetek, a sors milyen kegyetlen, és hogy mi az, amit elvenne tőlem. Na, nézzük a veszteséget, hogy mi az, amit veszíthetnek.
Ez alapján úgy látom, hogy semmi lényegeset nem tudnak elveszíteni, legfeljebb azt a sok szomorúságot és fájdalmat és félelmet, ami eddig megkeserítette az életüket, és akkor a bosszúságra kérnék szépen még. Talán azért is, mert hogy itt a találkozás miensége, vagy egyáltalán a lehetősége is átalakul, vagy végleg megszűnik, vagy legalábbis a gondolkodás miatt ez tényleg más fajtává változik, és nézzük a hamisságot. Mi ez a hamisság itt? Valamelyikük, talán amelyik hallgatja ezt a videót, én azt hiszem, hogy az ő megpróbálja mindenkivel, beleértve saját magát is elhitetni, hogy ő aztán képes feladni a mindenféle családi mintáját, a családból hozott szokásait, képes ő mindent, hiszen ez egy nagyon értékes kapcsolat, de én úgy látom valójában, hogy itt ez csak önbecsapás. Nagyon fontos egy ikerlán kapcsolódásnál az első lépés az, hogy végzetesen őszintének kell lenni magunkkal, mert anélkül nem tudjuk megoldani ezeket a korábban látott problémákat, vagy felmerülő kérdéseket, és itt is csak ilyen önbecsapás jellegű válaszokat tudunk magunknak adni, holott gyorsítani lehet. Elképesztően meg lehet gyorsítani, ha valódi őszinteséget tanúsítunk magunk iránt, és ezzel dolgozunk. Úgyhogy szeretettel várok mindenkit, hogy beszélgessünk ezekről a dolgokról, mert ez egy nagyon szép, mint mondtam, nagyon nehéz, de csodás eredményeket kiváltó kapcsolódás, az ikerlán kapcsolódás. Nagyon sok információt kapok hozzá mindenhonnan, tőletek is, máshonnan is, és én ezt próbálom ötvözni, és ezt próbálom továbbadni mindenkinek egyénileg, hogy mi az, amit tehet az életében. Én javaslom, hogy ezzel éljetek, és köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, mint ahogy azt is köszönöm, hogyha megírjátok kommentben, hogy mit gondoltak erről, mit gondoltak a hozott mintáknak a rugalmasan megváltoztathatóságáról, tehát, hogy meg lehet változtatni. Ezt most ilyenkor azért mondom el másképpen is, hogy amikor a fordítás történik, akkor könnyebben lefordítsa le a gép, mert a magyar nyelv gyönyörű sok toldaléka, az nem fordítható egyszerűen idegen nyelvre. Úgyhogy köszönöm, hogyha megírjátok kommentben, mit gondoltak, vagy egyáltalán bármilyen jelet tesztek. Köszönöm a lájkot és feliratkozásokat is, és amíg nem találkozunk és nem beszélünk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!